Sziasztok! Hallgatván ma Attilának azt a felvételét, hogy a Zombi Apokalipszis 2, döbbentem rá, hogy egy olyan 2 hete nekem is volt egy hasonló álmom, csak hát sajnos akkor költöztünk haza a hegyről, és elhalasztottam, mert hát persze fontosabb tennivalóim voltak, mint hogy időt szakítsak rá, hogy felvegyem ezt az álmot. De hát most utólag is el szeretném mondani, mivel nagyon belém égett, és emlékszek mindenre, amit álmodtam, és nagyon ledöbbentem, mikor hallottam Attilának ezt a felvételit, mert szinte ugyanaz az álom volt, amit ő most látott. Tehát az álom az volt, hogy egy hatalmas teremben voltunk sokan, teli volt emberekkel, és ott mindenki jól érezte magát, valami buli volt, nem tudom mi lehetett, de mindenki boldog volt, és egyszer csak az épületen akkora nagy, tehát leföldig érő nagy vasajtók voltak, és azok elkezdtek nagy zajjal csukódni be. Becsukódott az egész, és utána pedig kezdtek lőni ránk. Úgy megijedtem, én is oda lekuporodtam, és mondtam hangosan, hogy jaj, úgy félek, atyám, ments meg innen, de ne az én akaratom legyen meg, hanem a tiéd, legyen úgy, ahogy te akarod. És ekkor képzeljétek el, hát ez olyan csodálatos volt, nem is tudom most már utólag, hogy én ezt miért kellett így elhallgassam, hogy miért voltak fontosabb dolgaim, hogy nem osztottam akkor meg, mert ekkor, ahogy én ezt kimondtam, annak a magas épületnek a teteje szétnyílt, és az égből az a csodálatos, szikrázó fényesség ugyanaz volt, amit egyik felvételemben mondtam, hogy én sok-sok évvel ezelőtt, mikor Jézus megfogta a kezemet és kivitte a templomból, ugyanez a nagy fényesség volt, ugyanezt a nagy fényességet láttam, mint akkor, amikor megfogta a kezemet. Tehát csodálatos volt az a fény, és ahogy bámultam, az úgy ereszkedett le föléjem, és felemelt. Ott lebegtem abba a fénybe, és néztem, hogy alul mi történik. Ahogy észrevették, hogy én ott lebegek, voltak köztük sok ismerősöm az emberek között, tehát tudtam, hogy családtagok, ismerősök, és azok mind próbáltak, ugrottak fel, hogy érjenek el, kiabáltak, sikótoztak, hogy fogjam meg a kezüket, hogy emeljen fel őket is. Én próbálkoztam is, mert ott lenn, ami történt, tehát az borzadály volt, és próbáltam, hogy felemeljem őket, de mikor a kezem érte volna el a kezüket, akkor az a fény engemet emelt fel, még jobban. És nem tudtam megfogni őket. És akkor észrevették a többi, az a sok ember, hogy van ez a menekülési lehetőség, de hiába, hogy én csak egyedül voltam ott, ők ahogy felnéztek, és akkor az borzasztó volt, hogy az egészen, akik még nem haltak meg, mert persze ott lőtték az embereket, azok mind ilyen olyan csúnya zombik lettek, hogy irtózatos volt rájuk nézni, és mind próbáltak, de végül is ők nem azért, hogy én őket megmentsem, hanem engemet akartak mindenképp lehúzni, hogy én ne tudjak
megmenekülni, én is maradjak ott köztük. Tehát, és akkor ebben a borzadályba, ebbe beleébredtem, mert hát ez olyan szörnyű volt, hogy felriadtam, ennyi volt az álom, ami egyben, tehát borzasztó volt is, de egyben csodálatos, mert azt ott leírni nem tudom, azt az érzést, hogy milyen volt, mikor ott abba a gyönyörű fénybe, ahogy lebegtem. Tehát ezt szerettem volna elmondani, így utólag is, és rá a megértés megvan, mert Attila elmondta, szinte ez az álma volt neki is, úgyhogy megvan most rá a megértés is, és köszönöm a jó atyámnak, hogy most már így utólag is elmondhattam. És jaj, még azt szeretném hozzátenni, hogy ott a kommentekben láttam, hogy mindenki írt számokat, hogy milyen számokat álmodtak, és a férjem is mondta, hogy ma reggel, hogy csak egy kép jelent meg álmába előtte, amin egy nagy szám volt, és azt írta, hogy 21. Ennyi volt az álom. No, erre megértést nem kaptunk, majd a jó atyánk megadja, hogy ez is mit jelenthet. Na, ennyit akartam elmondani. Isten áldjon, sziasztok!